Kifagyott a játék. Nem tudom, mi történik Perpi a játéka. Jött rá valami frissítés, ezzel nincsen baj. Na de azért kérem szépen, azért ez így nem jó. Na. Oké, ugye pihentünk, felkelünk. Good morning, Jack. Morning, sir. Good morning, good morning. Well, accidentally slept in the wrong room. It's kind of, extravagant and really big. You'll get used to it. Come down to the vault. We need to talk about your next steps as an immortal. Will do. Oké, véletlenül elnyomtam az ultimultit. Fura, hogy itt bent tudok varázsolni, nem? Nem tudom, hogy vagytok vele. Oké. Bődöletesen hangos a fülembe, úgyhogy nem olyan streamben nem lesz. Na, beszélgessünk velük. És akkor adnak egy új feladatot. Csőrűrű. Oké. Nézzétek már, még fest is. That you actually have hobbies? These all yours? What do you think of them? I think I haven't seen enough of the world. I don't recognize any of these. That's because they all were driven to extinction by the Everwar. How? Since we first learned to use magic, we've waged war over who would control it. It isn't meant to be used so violently and so unchecked and for so long. The natural world suffers for it. Their habitats die. Their waters are ruined, their skies are choked, their lands are crystallized or filled with hungry spirits they can't compete with. Our magic causes ruin for every living thing, Jack. It causes the wound. We caused the wound? I told you that we draw magic from the ley lines, from the shrouded realm. To be more precise, we siphon it to use as we will, and it stays here. But it's not meant to. And no one's ever discovered how to actually put it back. It punches its way back down. All that magic over all that time. And so the wound grows. But without magic... We can't win the war to control magic. Tehát, kontrollálnunk kell ezt az egész varázslatot, mert enélkül while we're trying to save Aveum? El fogjuk veszíteni a csatát. Jó reggel, Galgatoris. Nem, még nem végeztem vele. Csak nekem fekete pöttyös a karakterünk? Mindegy, ilyen játék. Nem, úszkálni fogunk még, ne izgulj. You want to be the first side to quit? Because you trust Sandrak that much. Nekem is nagyon tetszett ez a játék. És mint kiderült, utána néztem, hogy a Detroit alkotójától van. Azért annyira jó. You've already figured out the solution, Jack. Mik ezek a villogások? We win. Then we start thinking about how to fix the wound. You don't win in Everwar.
It's brick walls like that make you take up painting in your spare time. Isn't there something else that we can do about it? I mean... Yes. Go to that spell altar. What spell? Add ide! One that Nem kell kétszer mondanod. Oké. Na ezt, az ilyen szituációt utáltam mindig, minden játékban. Beszél egy fél órát egy karakter, utána annyit kell csinálnod, hogy elsétálsz 2 métert egy cuccért, felveszed, és utána visszamész és folytatja a dumát. Tehát miért? Akkor animáld meg, bazd meg! Tehát ennek mi értelme van így? Restore them with magic. The same magic that causes it, and oh yeah, also the wound. The irony isn't lost on anyone. In the meantime, you have more pressing concerns. Zendara's waiting for you in the war chamber to brief you on a mission. Really? Please don't say she's my field commander. Run along. Your field commander's waiting. Ha. Akkor mégiscsak ő lesz. Az a mogorva nagy ogre. Ő lesz a parancsnokunk, vagy a... Hogy mondjam? A csatatéren a vezérünk. Parancsnokunk. Oké. Jöjj, vegyed! Ez mi? Oké. Hát hülye vagy, bazeg. Ennyi pénzünk volt, de nem baj. Tökéletes. Jövök már, vezérem! Clock's ticking. Yes, sir. You do outrank me, right? Wow, this place is kind of big. I must have gotten lost. Ha. Intel indicates that the camp is operating near the Pale Forest, and we've just lost contact with our outpost there. What's so important about the forest? Strategically, nothing. The ley line tower there has been dead for 100 years, and yet she's taking a big risk attacking so close to the Palathon. You still with me, Initiate? Not an initiate. That's not even a rank. You know, I checked. Nightblades have established a stronghold at the southern edge of the forest. We'll attack on both sides. We? You coming? I mean, what about Devin? Devin is needed elsewhere. And Kirkin seems to think you might not get me killed. Jury's still out on that one. Hát ezzel a nővel szerintem a végén összejövünk. Fast travel. Meglepően sokat fejlődtünk.
Oké, de nem ez a lényeg, a mappot akarom. Gyors utazás. Aha, ott a portál. Ugye ezek vannak elszórva a játékba, amit egyszerűen még nem találtunk meg. Nem találtam meg, hát nem nyitottak még ki. Aha. Ide kell utaznom, és itt ezen belül meg ide. Ó, bazd meg, azt hittem le lesz animálva, hogy így átmegyünk egy ilyen portálon. Jó. Hello. Nem el kellett jönni, mi? Miben, hogy nem erre kellett jönni? De erre kellett, haha. Memories, de bazd meg, hát... Hoppácska! Mi az robot? De jön a pénz, de jön a pénz. Hány portálon kell átmennem? Oké. Most akárhogy nézem a dolgokat, szerintem én körbe mentem. Why? Tehát most megint jön a töltőképernyő. Mi a fasz történik itt most, gyerekek? Rossz irányba mentem. Jó, semmi baj. Mert egy ilyen fos jelzés volt. Nem erre? Az a pötty. Hello, Immortal. Kirkin told me you know our secret. About magic causing the wound? That we're all destroying Aveum? She sure did. Yeah, bit of a gut punch, that one. This restoring spell, it really cleanses the lurge? Beszélj közben. That's what we used to call it in Saren. Lurge? What an absolutely perfect name. Lurge! Yes, it works. Ezzel csávóval szerintem még lesz bajom. Nem tudom, van egy ilyen megérzésem. Oké, ez új. Ez új volt. Meglepően sok életet vesztettünk. Ja, mert ez ízés. Oké, no para, no para. Ide lent van valami. Nem tudom, ezeket gyűjtető lószarok amúgy, hogy most...
Ére bármit, vagy mi van. Látjátok azt a zöldet? Azt a kurva! Oké. Ó, az valami ulti-multi-kulti. Ez mi? Nem vagyok benne biztos, hogy jó, de király. Tudunk tovább növekedni. Fejlődni. Ezt a szót kerestem. Oké. Ez is kelleni fog. Oh-oh! Oh-oh! Woohoo! Okay. Lehet ezt is fejlesztenünk kéne. Sőt, biztos. Sőt, 100%. Ez valami új erő? Vagy élet? Nőhetne az életem. Yeah! Király! Nőtt az életem. Nőtt. Király! Menjünk tovább az utam. Bocsi srácok, de muszáj volt az ilyet megnézni, hogy akkor most ez az-e ami. Mert fejlődnünk kell szerintem. Nem vagyunk valami erősek. Oké. Ennyi volt. Csak ugye ez a piros, ez olyan inkább, hogy mondjam,
közelre jó. Tehát olyan, mint egy shotgun. Most nem tudok máshogy hasonlítani, szerintem ahhoz hasonlít a legjobban ilyen. Oké, egy megvan. Oké, megvan még egy. Oké, ezek egyre erősödnek. Ez a portál. Vagy erre felé kell menni? Nem. Kedves játék, amúgy valami életet adhatna. Na! Belépünk a beléphetetlen erdőbe. Azt a kurva megnyúlna! I've reached the forest entrance, sir. Good. I'm approaching from the east. Our Aha. target is the ley line tower. Scouts have spotted activity in that area. I thought you said it was dead. What does the hand want with it? That's the question. And it's just Meg vagyunk! no backup or anything? We're Immortals, initiate. Easy bejutás, easy. We don't need backup. Easy. Oké, itt vagyunk. Még sincs reggel. Aha, itt lesz még egy portál majd tudunk gyors utazni. Gondolom a játék végén majd. Hopp, hopp. Amúgy kis... Érdekes hangok, gyerekek, érdekes hangok. Ah. Nem! Hát nagyon sok a hulla. Ide ki belép. Ezt még mindig nem tudom, hogy mi. Ezt szerintem majd megtudjuk. Jó, mindegy. Az élet jól jönne, úgyhogy muszáj kicsit nézelődnöm. Azért az egy lövés volt. Az ő is. A közelség nagyon számít. Hello! Hú, bazd meg! Oké. Oké. Egyre jobban belejövünk amúgy így mozgásügyileg amúgy a játékba. Húha! Hol vagytok, kecsegek? Szopj ki te! Szopj ki te, Bobby! Oké. Még mindig azt mondom, hogy uraljuk a helyzetet. Nincsen semmi gond, srácok. Jó, az arany az nagyon kell, ugye? Ez nem tudom mi volt, de majdnem beszartam. Amúgy a gyűjtögetésért is jár a skill fejlődés. Skill fejlődés, bazd meg. A fejlődés. Úgyhogy muszáj gyűjtögetni is.
Nem tudom, hogy mi volt ez. Jó. Én azt mondom, maxoljuk ki ezt, mert szerintem ebbe vagyunk a legjobbak. És akkor utána haladunk a... Utána lehet ezeket a többiféle szart fejleszteni, de amúgy itt mi van? Itt valamiért erre... Ja, aha. Semmi. Oké. Van egy új különlegességünk. Hopp, hopp! Most remélem látjátok, hogy ott bent van valami értékes. És mi az értékeket nem adjuk csak úgy itt. Hopp, hopp! Micsoda loot! Blink! Aha, na most ezt nézzük csak meg. Oké. Jó van, már tudom, hogy van az a jó szar. Nekem teljesen bebugoltam, hogy a Twitch. Wow! Bam! Oké. Oké. Oda se kell lőnöm. Wiped out. None of our people made it, sir. The Nightblades have set up wards throughout the forest to slow our advance. We'll need a construct to get past those. I forgot to pack one. Great. I spotted one of their lieutenants in a grove near my position. Tracking him now. Do what you can to push forward, Initiate. Yes, sir. Jó. Tovább. Tovább, az utunk erre vezet. Need to get around this ward. Tehát ezzel nem tudunk még mindig átmenni. Ja. Bazd! Én ilyenkor nem értem, hogy... Ugye ultimultit se használtuk még úgy igazán. Csak mondom. Sikerült megkerülni. Hopp, hopp. Csak 8000 arany? Hát ez lófasz. Két oldal. Hű, nagyon sokan vannak. Wow!
Oké, csak nyugalom. Valahol még van. Oké. Another ward. Oké, itt most két dolog van. Ezt nem értem, hogy mi. Oké. Aha. Oké. Működik! Működik a liftem! Hát szó szerint át a súsnyáson! Ez mi? I was fine. Okay. This one controls the construct. We needed to break the wards and reach the tower. Something funny. You walk towards your doom. Doom and I are old friends. The construct. Bind it to us, and I may let you live. You already know my answer. Short conversation, then. Wait, What? the control crystal uses green magic. I think I can bind it to myself. You're wasting your time, little magician. Quiet! Várjál, mert lehet, hogy át tudom szívni. If you think you can do it, do it. Várjatok. Aha. Lucian demon. Here we go. Működött. See? Easy. Some Triarch shit right there. Wow. He was a prisoner. Not anymore. He was helpless. Rasharnians are never helpless. I just saved him the trouble of trying to kill us later. Én mondtam, hogy vele azért még itt lehet szenvedni fogunk. The Hand of Sandrak. That's her ship. It's moving away from the ley line tower. Back on mission, Initiate. Take the construct. I'll try to intercept her. Ha! Okay, I guess I'm following you. Cool. So I'm Jack. Do, you have a name? Nothing, huh? Okay, I'll just call you Construct then. Aha. The construct could open the ward. Tehát együtt ki tudjuk nyitni. Oké, így már minden világos, srácok. If you see any of your old pals, attack on sight, okay? Like these guys. És ő meg segít nekünk?
Oké. Jövök már, kedves új pajtárs! Nem pajtárs. Oké, és itt hova megyünk? Aha. És csak én nem értem, hogy ez miért volt jó? Aha, nem értem. Tehát mondjátok el, hogy ennek mi értelme van? Valami értelme biztos, hogy van, de hova lehetne ugrani? Szarunkra. Pajti, nem jössz? Köszi, Pajti! Oh-oh! Iha! Faszopó! Azt hitte, hogy majd itt izé. Hogy majd engem meg fog izzasztani. Huti, huti! Ha! Hogy elhitte a csávó? Jaj, jaj. Okay. Ezt a gyereket meg tudom verni? Jaj. Ez egy balfasz, jaj. Haha, haha. Haha. Tudod, hogy kit? Valakit biztos, de engem nem. Hát, a körbe megyünk.
Jó, ez is működött. Ez amúgy egy shortcut lesz, nem? Ja, nem. Csak egy jó loot. Hát ezért azért úgy elgondolkodni. Hát nem tudom, hogy ez megérte, na mindegy. Oké, ezen része amúgy a játéknak nagyon tetszik. Aha, oda kell fölmenni. Wow! Siker! Azt hittétek, hogy nem fog sikerülni? Hát dehogy nem. Haha. Aha. Nem az! Ez amúgy buzin van megcsinálva. Ez, ezen része. Wow! Nice. Ilyet is tudok? Oké. Hova tűnt a pajti? Okay. Mindent is fejlesztünk. Annyi pénzünk van, mint a szemét úgyis. Volt. Volt. Várjatok. Oké.
Ó, ott van egy jó loot. Oh yeah! Erről már ne is beszéljünk. Működött! Működik minden, gyerekek. Erősek vagyunk, nem annyira, mint gondolnánk, de... Oké. Jövök már! És akkor ezzel most én szét tudom? Aha. Aha. Így már azok a piros szarok, amiket találtunk még a játék elején, akkor már érthető okokból vannak. Jó. Ez nem működik, azt hittem, hogy azok ilyen tudjátok, de amúgy ezeket már 1000 éve akartuk tudni, hogy mik. Kedves barátocskám! Hon voltál? Majdnem meghaltam. Ez mi? Gyűrűk ura, hogy hívták? Sauron szeme? Need to get to the other side somehow. Ó. Hát de az a baj, hogy ez... Ó, hogy még nő is! Nő a kis kuki! Oké. Nem tudom, hogy mit nyit ez. Ja, bazd meg, ő velem van. De ennek mi értelme van? Semmi. Oké. Here we go, buddy.
jutott oda föl? A jó édesanyját. Construct, sickle. Muchapu! Hú, bazd! Ez a megint ilyen izé? Ja. Nem menekülsz, köcsög! Hol vagy te személy? Hova tűnt? Össze-vissza nyomkodok mindent. Úristen, mi folyik itt, gyerekek? Teljes káoszt érzek az erőbe. Oké. Hicike, picike. Az mi? Oda hogy jutok föl? Oda hogy jutok föl, gyerekek? Még az valami nagy izé. Nagy erő. Ne basszatok, hogy ez csak egy dísz. Ez csak egy dísz. Vagy nem. De látjátok ott a jelet? Az azt jelenti, hogy én abba bele tudnék kapaszkodni szerintem. De hogy? Kapjátok be! Mármint nem ti. Aki kitalált. Wow!
Gyere! Hajti! Nyomjuk meg azt a gombot, amit nem szabadna. Starting to worry about you, sir. The airship won't be bothering us again. But the hand wasn't aboard, so keep your eyes open. What's your position? Cleared out the tower courtyard. Heading up to the top. Stay put. I'm almost there. Yeah, Stay put. I don't see an off switch on this lift, so... Stay put. De hát magunkat ismerve. Nem maradunk csak úgy itt. Guess we're going in. Oh-oh! Boss fight! Tuti, hogy boss fight, húha! De ez valami izé. Azt a... Show yourself! Mi van, fazmofóbiázó? I draw you forth through the power of Thradako, the binding stone. Nem vett még észre. Got a problem. What is it? More like who? Sandrak's here. What? Hold your position. I'm on my way. He'll be gone by then. That was an order, Initiate. Say again? I'm losing you. You do know I can just see you waving your hand around, right? An immortal? Welcome, brother. Do you know who I am? Nem. Ennyit tudunk. I suppose Kirkin has poisoned you against me by now. She didn't have to. Your men killed my family. Did they? I have no memory of that. Nem emlékszik. A great many people have died in this war. Mhm. Would it comfort you to know that I'm close to ending it? Don't turn your back on me! Oh-oh! Send him to his family. Küld a családjához a picsába! Wow! Teljes káosz, teljes káosz! Basszuk szét! Tör! Megvan. Az első kör szerintem. I need more time to finish this. Let me give you a hand. Hey, stop! Ne! Pityu, ne! Oké, nagy a baj. Azt a kurva, én nem tudom ezt követni, mi folyik itt. Gyerünk!
Oké. Ez baj. Oké. Oké, darabokra hullik. You are broken and you are bound. Oké. És erre mit csinál az idiótája? Erre mit csinál az idiótája? Leugrik a faszba. Mert annyira beszartam, hogy muszáj volt leugranom. Ekkora hülye fasz vagyok, srácok. Kell lenné több? Oké. Where? What is this place? Hol a faszba vagyok? This is the Shrouded Realm. Ott valami történik ott. Uh-oh, is that the Pentasod? Oh-oh. Mi volt ez a nagy, ami elment itt? Ez mi? Wow, oké. Valami történt. Valami történt. A kérdés már csak az, hogy mi a fasz volt ez. Sandrak and the Hand vanished when I arrived. He cast some kind of spell. I tried to stop him. You were supposed to wait for me, Initiate. The ley line, he absorbed it. I don't understand. I saw something. Saw what? When his spell was cast, I left my body. I went somewhere else. Out with it. I saw the Pentasod. It's alive. Sir, we should talk. Up there, Sandrak referred to me as a brother. And not like, oh, hey, look, it's another Magnus, but more like... Like someone from his order. Exactly. Complicated subject. One I'm not going to get into here. You're not going to explain how Sandrak is an immortal. Was. You're not going to explain how Sandrak was an immortal. Thought I made that clear, Initiate. You know, I've got to tell you, the secrets you guys are keeping Van bármi értelme szerintetek a választásoknak a bejátékban? the wound. Ley lines can, I guess, be absorbed. And oh, yeah, Sandrak used to be an immortal. The middle one was thought to be impossible. Magni shouldn't be able to control the fonts like that. And how would I know that? No one's even told me what a font is, and that's kind of my point. I should just go. Wait a minute. Listen. About your vision. Of the Shrouded Realm. Yeah. The Pentasod. It is alive. All we ever see here, in this world, in our world, is only the physical manifestation of its true form in the Shrouded Realm. In Kalthus, our mystics say this form visits them in dreams in the winter. Valami para van benne ebben a csajban. Prophets, Nekem legalábbis. madmen have all claimed to have seen it at one time or another. So I'm a saint, is what you're saying. I just wanted you to know that you're not... That I'm not special? No worries, sir. Kirkin lets me know that.
all the time. Can you ever shut up? I'm saying you don't have to feel alone, Jack. I don't want you to feel like you might become a pariah. People that have vision... Back up. Did I just hear you be nice? You're impossible. Well, historically, you've gone out of your way to be an asshat to me, so you can understand my confusion. Sir. That's because I don't like you. This is different. All right. I'll meet you back at the Palathon. Sandrak absorbing a ley line isn't something we're even remotely prepared for. Kirkin will be eager to talk. Visszateleportálunk ide. Heard you walk right up into a whole thing. Take up a position at the table, Initiate. There's a lot to talk about. Any of these... Foglald el a helyed az asztal körül. Sok mindenről van beszélni valónk. Story time, Jack. And I used to really love story time. The Shrouded Realm is a world of raw, untempered magic. A magic so formless and wild, it's impossible to master. Yeah, I think I've been there. Then the Pentasod came to that world and created the fonts. 5 great anchors that connected the Shrouded Realm to Aveum. The ley lines spread out from these fonts, traveling through both worlds, turning the Shrouded Realm's magic into a resource we could use. If someone could capture the power of a font, they'd control magic in a way that no Magnus has before. Like a living ley line tower, capable of drawing magic from the very source. Capable of even redirecting it away from other Magni. Sandrak has done exactly that. We believe he's in possession of a Thrada Cull, a binding stone, an artifact that can control the fonts. So that's what I saw the hand pull out of the ruins. That's right. With it, Sandrak will eventually be able to block our access to magic completely. Then the Everwar is over. Over? As in he takes over Lucium? As in, he takes over everything. Uh-oh. Sir, respectfully and whatever, you're wrong. Excuse me? Oh boy. You said it yourself. Magic is a resource. Just because Sandrak absorbed a font or whatever doesn't mean his power is endless. It's just that it's probably ginormous. If he found a way to use the Binding Stone, so can we. We can take it back and then... Mi aló? Na, itt van a fasz. Make yourself at home. I bring you good news, sister. Peace is near. Aha. Allow me to let you... Húha. A small kindness between friends. If you would have it. We were just discussing what the best response would be to your desecration of the fonts. Had you yet concluded you have none? Let us meet at Nicaea to discuss the terms of your surrender. I hear now you speak for your king. So there should... Trap! The boy does not know me. You have my word. The traditions of Aristea will be upheld, without violence. I see a Lucium that genuinely survives this part of history. Can you? Well, that was horrible.
Course of action? Devin, make sure every last trace of them is really gone. Zendara, I need you to speak to the Watch commanders. We're meeting Sandrak at Nosea. We're outgunned, not outfought. Not yet. Jack, let's talk. Is Zendara right? We're going to actually walk into Sandrak's trap. It's not a trap. Ez mit csinálta áttérve? Sandrak fashions himself after the nobility of Aristea. He'll honor the tradition of Nosea as neutral ground. Sir, I know you don't plan to surrender. Not even a little bit. We'll take him by surprise, hit him with everything we got, and hope the power of that binding stone of his is found wanting. Okay, so it's our trap, then. The Immortals can't let Sandrak take control of magic, Jack. We have to take our chances. Speaking of the Immortals and Sandrak having been an Immortal and you never telling me your fellow Immortal... I figured this was coming. I had a right to know. You recruited me the day Sandrak destroyed my home. I've been fighting against Rasharn ever since you told me. What difference would it have made? I don't know. But how do you benefit by constantly keeping secrets from me? You could have told me about the Fawns long before any of this. You could have told me how using magic destroys the world before training me. You joined the army, Jack, not the academy. You only needed to know what helped you in the field. I don't feel that's a good enough answer, sir. I'm sure you can live with it for the time being. If we survive Nosea, we can talk about it again. Now, a few pieces need to fall into place for this ambush to work. I need you to take this to Captain Selko. A portal stone. Any message to go along with it? Selko will know what to do. You'll find him in Lordsfell along with a battalion of our soldiers. Understood. I'll head out now. Öt. Chapter 7. Fura trófeákat kapunk amúgy, azt azért elmondanám. Tehát az 5. chapterért kaptam most a trófeát, de közben a 7-nél vagyunk. Kicsit fura, nem? Oké. Legalább jó meg van csinálva ez a része a gyors utazásnál, hogy melyiknél jelzi a... vagy hova kell mennünk. Na, én aztán nem emlékezek semmire, bazd meg. Kapukat nyisd! Köszönjük. So, Kirkin didn't say what that thing does. Probably better you don't know, sir. Is it though? If you got captured. Sure. It's just, if I knew the whole plan, it could be helpful, since I'm like, part of the plan. Am I right? You have a point. You aren't going to tell me, are you? Nope. Great. See you around, Captain. Ezzel a csávóval olyan értelmeseket beszélgetünk, bazd meg, hogy beszarás. Ezért megérte eljönni. I delivered the portal stone to Captain Selko. What's next? Rendezvous with the rest of us at Nosea. Our parley with Sandrak is imminent. Parlay. What? Never heard anyone actually use that word. It's the nerves. Uh-huh. See you soon. See you soon. Hogy ezt a kurva hidat, bazd meg, nem tudják lent hagyni, vagy nyitva várni engem.
Mindenki meg fog dögleni. Hűha! Na, ezért jó sokat kapunk. Csak ezért megérte ide följönni, srácok. Meg még ezért is, amit én itt nem vettem észre. Haha. Ezt még nem tudjuk. Ezeket az ilyen gyűjtető cuccokat amúgy sose értettem, hogy egy játékba vajon... Azt a rohadt!
Dögölj már meg! Na végre! De komolyan mondom. Can I call dibs? Not the time, Jack. So, what's the plan? Dunno. This all feels a bit improvisational, if I'm being honest. Improvisation. Okay. Oh, ebből baj lesz. Didn't feel the need. Haha. I held a small hope you might see reason. Yet you remain the same Kirkin that made me abandon the Immortals years ago. Obsessed with victory. Stranger to compromise. Your eye ever bent towards the world's ruin. And you just want to save it. I can. With this. Its mastery over the fonts means I can end the war. You mean win the war? By turning the rest of us defenseless? In our every meeting, yipping punk. Jack's right, though. You're not worthy of that power, Sandrak. Your airships bomb the free cities of the East and then wonder why they resist you now? The last order that surrendered to Rasharn, you burned their ambassadors alive. If my eye is ever bent towards the world's ruin, it's because I'm trying to stop the man causing so much of it. Please. Don't make me do this. Captain Selko. You went mad. Szerintem nem fogjuk tudni elkapni őket csak úgy. You were exiled. And I'm still paying the price for not killing you. Remember, this blood is on your hands. Szerintem nem lehet csak úgy megölni őket. It's the wound! He's moving it! We have to go! Now! Fall back! Hűha! Valami történt. Életben vagyunk. Szobánkban ébredtünk. Hogy nyikorokat ennyire egy ágy? Devin. Jack, glad you're on your feet. That could have been so much worse. Took ages, but Zendara was finally able to dig you out of the rubble. Oh, no, not her. I rather would have died. I'm never living that down. Nope. Never. How many did we lose? Considering Sandrak just dropped a city into the wound, surprisingly few. But enough to have made his point. Kirkin's left for Lavenry to talk with the king. He wants a full surrender after Nocia. There's even talk that Kirkin's emergency powers may be rescinded. So who's in charge? Zendara. And I'll warn you, she's in a bit of a mood. Kind of on brand for her. I heard that! Uh-oh. Meet us in the war chamber, Jack. We've come to the conclusion that we're in desperate need of a plan. Oké, srácok, szerintem innen fogjuk folytatni a játékot. Nagy káosz van. Jelentem. Bász meg hány ajtójuk van ezeknek? Még ide bemegyünk, megbeszéljük a dolgokat, és utána finito. Kirkin may be gone, but our job's still the same. Eliminating Sandrak and his hold over the fonts. There are 5, right? Tehát ugyanaz eddig a We may not know terv. what the Binding Stone does, or how Sandrak uses it,
but we can try and keep them away from the rest if all of us just... What? The fonts are hidden from us, Jack. Invisible. Buried in the liminal spaces where the borders between Aveum and the Shrouded Realm are weakest. We only know the location of two. The Palathon is actually built around one, and the other is in the Tower of Masks in Risharn. Which means Sandrak's already used the Binding Stone to absorb its power. We have to assume he has. Technically, we now know the location of 3 fonts, but the one in the Pale Forest is, well, you saw what happened to it. So that leaves the last 2, and only Sandrak knows where they are. Fine. Pin that. We concentrate on the Binding Stone instead. We know where that is. We just need to learn how to shut it off. And fast. Not necessarily. According to my research, a Thradda cult takes a huge toll on its possessor. Sandrak will have to rest before doing another stunt like that. We may have a little time. Which leads us to former Grand Magnus, Thaddeus. Kirkin's predecessor, now in exile. The oldest of us that still lives. By all accounts, he was an expert on Aristea. If there's a weakness to the very Aristean Binding Stone, he'll know about it. In theory. Sticky wicket, the situation with Thaddeus. That's not important. Kind of feels like it is. What Zendara means to say is it doesn't matter that Thaddeus hates the Immortals and everything we stand for, because you'll undoubtedly figure out a way to convince him to help us. And a bonus potential setback, because the universe is cruel. Like the remaining fonts, we also don't know where Thaddeus is. His last known location was the Sky Islands of Oromon, digging through the archives at the Library of Akoth. Okay, then what are we waiting for? I go to Oromon, make nice with a friendly librarian. Actually getting to Oromon is difficult, Initiate. You're gonna need to learn how to ride a ley line. Ó! Devin, you're running support. Ez most az a kék cuccol, hogy tudok utazni, ha jól értettem? Oké. Oké, chapter 8, innen fogjuk folytatni, srácok. Vettünk elég sokat, 3 chaptert. Úgyhogy, ja, köszönöm szépen, srácok. Speak, jó? Még beszéljünk vele. A faszom ebbe a játékba, hogy ezt nem lehet abba hagyni. Oké. Why? Tehát hányhatunk is. Like Lash, only more panic, vertigo, and fear of heights. Fortunately, there's a shroud. Az utolsó igaz rám. Fosokat magasságba. Over in Havenshire? Got it. All right, I'll be quick. But hey, you okay? We never really got to talk about what happened at Nicaea. They're hard for me to pass, honestly. My feelings on all of that destruction. Call me when you have the spell, and I'll tell you where we go from there. Okay. Oké, na srácok. Innen fogjuk folytatni ezt a játékot, remélem, hogy nagyon tetszik, nektek is, mint nekem. Még azért van bőven, tehát nagyon sok minden van még a sztoriba, meg az egész játékba, úgyhogy lesz még stream bőven belőle. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszik. Úgyhogy, ja. Holnap nem találkozunk, hétvégén nem leszünk, úgyhogy hétfőn legkésőbb találkozunk, ha ma véletlenül nem lenne még stream, de ma nem lesz szerintem már. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, szép hétvégét majd, srácok, nektek, jó pihenést, jövő héten hétfőn találkozunk, ugyanebbe az időbe. Na, szevasztok!